Süsd meg hajad, tisztálkodjál belülről és kívülről. Felejts el mindent, ami a köznapok szertartása és feladata. Az ünnepet nem csak a naptárban írják piros betűkkel. Nézd a régieket, milyen áhítatosan, milyen feltétlenül, milyen körülményesen, mennyivel örömmel ünnepeltek. Az ünnep a különbözés. Az ünnep a mély és varázsos rendhagyás. Az ünnep legyen ünnepies. Legyen benne tánc, virág, fiatal nők, válogatott étkek, vérpesdítő és feledkezést nyújtó italok. S mindenek fölött legyen benne valami a régi rendtartásból, a 7. napból, a teljes kikapcsolásból, legyen benne áhítat és földétlenség. Az ünnep az élet rangja felső értelme. Készülj föl rá testben és lélekben. S nem csak a naptárnak van piros betűs napja. Az élet elhoz másféle, láthatatlan ünnepeket is. Ilyenkor felejts el mindent, figyelj az ünnepre. Kedves vendégeink, tanáraink és kedves diáktársaink! Szeretettel köszöntök minden megjelentett iskolánk jubileumi 25. évfordulós ünnepségén. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm a megjelent intézményvezetőket, önkormányzati képviselőasszonyt, a Sziget-Szent Miklósi Tankerület képviselőit, valamint az iskolaszék elnökét, Hoffer Barnabást és iskolánk alapító igazgatóját, dr. Kós Ferencet. Az előzőekben Márai Sándor gondolatait Marosi Mónika 8. A-osztályos diákunk tolmácsolta. Én Balázs Levente vagyok, a 12. C-osztály tanulója. A színpadon ekkora közönség előtt eddig legfeljebb gitárral kezemben álltam, amit ezúttal mikrofonra cseréltem. Érdekes történet fűződik ahhoz, hogyan kaptam meg ezt a megtisztelő feladatot. Múlt év pénteken a határtalanul pályázat keretében együtt muzsikáltunk a vendégdiákokkal. Beállás közben adott hozzám Kisné Éva igazgatónő. Megkérdezte tőlem, hogy szeretek-e szerepelni. Beszélnem kellene? Kérdeztem én. Igen, de csak egy szöveget kellene felolvasni. A részletek mellett már csak egy dolog érdekelt igazán, milyen pont én. Megtudtam, hogy az iskola 25. jubileumi ünnepségére készülve arra gondolt, hogy minden a 25. számról szóljon. Kitaláltam, hogy az iskola névsorának 25. diákja lenne a műsorvezető. Ez lennék én. Először megijedtem az ötlettől, de végül megbarátkoztam a gondolattal. Így ma az alapinformációkat tőlem fogják hallani ezen a jeles napon. Elsőként felkérem Kisné Éva igazgatónőt, és hogy hossza meg velünk gondolatait az ünnepség alkalmából. Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit a mai ünnepünkön, és úgy gondolom, hogy jó ötlet volt, hogy a 25-et választottuk a névsorból. Ebből is látszik, hogy bárkit választunk az iskolában, ügyes és helytáll. 25 éves a Sziget-Szent Miklósi Batthyány Kázmér Gimnázium. Ez egy ember életében ifjúkor, egy gimnázium életében azonban még csak az élet kezdete, a bevezető szakasz, de nekünk ez már történelem. Ahogy azt a mögöttem levő idővonal legelején is lehet látni, az iskola alapítását még Sziget-Szent Miklós város tanácsa határozta el. Az erről szóló dokumentumot 1909-ben május 25-én írták alá, ezért ünnepelünk most. Egy új iskola, mint egy kisgyermek, maga az ígéret. Szinte bármi lehet belőle, és bárminek az ellenkezője is. De mindez csak évekkel vagy évtizedekkel később derül ki. A születése után sok évvel. Akárhogy is, a jövője alakulásában döntő szerepe van az őt kezdetek kezdetétől körülvevő, felnevelő emberek odafigyelésének, szeretetének és a befektetett energiáknak.
Iskolánk alapító igazgatója, dr. Kós Ferenc mert egy nagyot álmodni, amikor megírta az első pedagógiai programunkat, és fáradtságot nem kímélve vezette 16 éven át a gimnáziumot, és alakította a sorsát. Kiválogatta a legtehetségesebb, leglelkesebb tanárokat, mindent megtett, hogy az iskolában folyó munka minden körülménye a lehető legjobb legyen. Persze vannak adottságok, amiket nehéz vagy szinte lehetetlen figyelmen kívül hagyni. Ha egy iskola egy kisvárosban épül fel, egy lakótelep közepén, akkor viszonylag nehéz harcba szállni a patinás belvárosi gimnáziumokkal, de, mint látjuk, vannak azért kivételek. Ahogy a kisgyerek első szavait és lépéseit figyelik, és kísérik öntetlen szeretettel a szülei, rokonai, úgy kell gondoskodni a formálódó fiatal gimnáziumról mindenkinek, aki fontosnak tartja az intézmény sorsát. Mindenkinek, hiszen egy intézmény arculata rendkívül törékeny dolog, sok apró mozaikból áll össze ez a kép. A segítőkész és kedves iskolatitkártól kezdve, a kiváló tanulmányi eredményekig, a szépen zöldelő növényekkel díszített tiszta folyosók látványától a szakmailag magasan képzett kiváló tanári. Itt szeretném megemlíteni, hogy vannak olyan kollégák, akik az iskola alapítása óta erősítik sorainkat. Fontosnak tartjuk, hogy megbecsüljük őket, hiszen személy szerint nekik is köszönhetjük azt, hogy ma ilyen büszke szívvel gondolhatunk az iskolánkra. Én magam is nagyon büszke vagyok erre az iskolára, ugyan én nem voltam itt, amikor született. Én azokban a napokban egy másik iskolában, egy másik városban éppen a pedagógiai pályafutásomat kezdtem, de nem sajnálom azokat az éveket, amiket ott töltöttem, hiszen nem lennének azok a tapasztalataim, és kevesebb lennék ma. Én 16 éve léptem be először ebbe az iskolába, és rögtön éreztem, hogy ez az. Hogy ez az a hely, ahol olyan a szellemiség, amilyet én szeretek, amilyen iskolában én is jártam. Nagyon hálás vagyok a sorsomnak, hogy vezethetem ezt az iskolát, és valamit hozzátehetek én is a Batthyány Kázmér gimnáziumhoz. Meg sem kíséreltem elmondani, hogy milyen sok ember, milyen sok energiát, lelkesedés, szabadidőt fordított az elmúlt évek során az iskola hírnevének öregbítésére, az oktatás színvonalának emelésére, a tanulmányi szabadidős és sportprogramok megszervezésére. Sokszor milyen emberfelettinek tűnő munka volt a szervezés vagy a technikai nehézségek leküzdése, vagy éppen az újonnan adódó lehetőségeknek a kihasználása. A mögöttem levő kiállításon és időszakon csak néhány pillanatot tudtunk ebből feleleveníteni. A fiatal iskolák elképesztően gazdag múltjából mindenkinek ajánlom majd a figyelmébe. Persze nem tagadhatjuk, hogy voltak nehézségek is az elmúlt évek során, sőt biztos vagyok benne, hogy a jövőben is lesznek, de ami nem öl meg, az megerősít, és ez ránk is igaz. Mindig megtaláltuk a problémákhoz a megoldásokat, a kihívásoknak és a változásoknak pedig ezután is pozitívan állunk elébe. Köszönjük a szülőknek, hogy mögöttünk állnak, mindig segítenek, ha szükség van, és velünk együtt örülnek a sikereknek, az eredményeknek, és hogy velük ünnepelnek most is. Elmondhatjuk, hogy a Batthyány Kázmér gimnázium szerencsés csillagzat alatt született, okos és tehetséges diákok, kiváló, elkötelezett pedagógusok, hozzáértő és tapasztalt technikai személyzet segíti nap mint nap abban, hogy megállja a helyét az egyre élesebbé váló versenyben a középiskolák között. Mai ünnepi műsorunkban láthatjátok majd a 10. évfolyamosok néptáncait, amire évek óta minden 10. évfolyam ugyanúgy készül. Először morognak, hogy miért kell néptáncot tanulni. Aztán a végére megértik, hogy minden magyar embernek egyszer ki kell próbálnia, hogy milyen magyar néptáncot táncolni, és az ehhez illő ruhát felvenni. És a végén majd ők is mind egyetértenek abban, hogy érdemes volt ebben energiát befektetni. Láthatjátok majd a legkisebbek produkcióját is. Ők az első évfolyam, akik már 5-ben is néptáncot tanulhatnak. Lesz néhány produkció az elejé blogban, amit Oszkó Szilvia tanárnő úgy mondott, hogy kimaradt a művészeti estből, de mindenkinek látni kell.
és fellép majd iskolák kórusa is, mert tanévben múlva tudják, hogy az ő produkciójukat ne látnánk. A mai ünnepség, a műsor és az egyéb ötletek nagy részének ötletgazdája és főszervezője Gelecsénész Alka Mária tanárnő volt. Nagyon köszönöm neki a segítséget. A jubileumi kiállítás, a Molinó, a meghívó, az emléknapok és egyéb művészi részletek terve BKG Varga Krisztina tanárnő munkája, nekik is köszönjük. Néhány meglepetés, amit természetesen most nem árulok el. A gimnázium minden tanulójának, tanárának, dolgozójának boldog születésnapot kívánok. Kívánom, hogy a következő 25 évben is ilyen tanítványaink legyenek. A pedagógusok soha ne veszítsék el a tanításban és a gyerekekre vetett hitüket, és legyen sok szép eredmény, értékes pillanat, béke és jókedv az iskolánk falai között. A vendégeknek pedig köszönöm, hogy velük ünnepelnek. Az 5. évfolyam pünkösdi népszokásokat bemutató jelentést láthatják. A táncot és az éneket betanította iskolák két tánctanára, Orosz Anett tanárnő. Fogadják őket nagy tapsal.
különleges szereplő szólított a színpadra. Rótárnék Monta Andrea iskolánk első, itt végzett 4 osztályos gimnáziumi osztályának tagjaként öreg diákon, de ma már az őrlán is ezeket a falukat oktatja. Vajon egy öreg diákból lesz szülő, hogyan látja a régi iskoláját? Erről hallgatunk most tőle, fogadják sok szeretettel. Először is mindenképpen azt kell elmondanom, hogy nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek, és nem tudom, hogy kinek az ötlete volt ez, mert a saját osztályomból is sokkal megfelelőbb embereket tudnék mondani, már csak azért is, mert a nagy izgalmamban még a szövegemet is otthon hagytam, úgyhogy eleget fogok tudni tenni Galancsér tanárnő kérésének, hogy az emlékeimre hagyatkozom. Ugyanis ez volt az első kérése, hogy arról beszéljek, hogy mire emlékszem a legelső évből. Hát legelőször arra is, amit az igazgatónő is mondott, hogy ugye májusban volt az iskola alapításának az aláírása, tehát mi egy nem létező iskolára nyertünk felvételt áprilisban, és ennek ellenére mégis a város és a környék összes szülője és összes iskolája azon volt, hogy a lehető legtöbb gyerek bekerüljön ebbe az iskolába, mert biztosan jó lesz. És hát nem tudtuk, hogy ez tényleg így lesz, ugyanis amikor mi bejöttünk az első napokban ebben az iskolában, borzasztóan üres volt, nagyon-nagyon kevesen voltunk, és 2 évig voltak olyan tantermek az iskolában, amiknek ki se volt nyitva, mert hogy nem volt rá szükség, úgy se voltak zárva. A tornateremben mindig egy osztály tornázott, nem kellett megosztozni senkivel, és hát az az igazság, hogy annyira kevesen voltunk, hogy amikor véletlenül az ember az első napokban letegezett egy tanárt, mert ugye a tanárok átlag életkora is bőven 30 év alatt volt, akkor nem tudtunk a tömegben elbújni, arra gondolva, hogy hát akkor ez a tanár biztos nem fog rám emlékezni, hogy én letegeztem, mert nem volt tömeg, ahová elbújjunk, és egészen biztosan emlékezett rám. És ami a legmeghatározóbb, az egyik ilyen élményem, az az első számítástechnika óránk, akkor az informatikát még számítástechnikának hívták, és köztudott, hogy ennek az iskolának volt, az akkoriban az országban a legmodernebb számítógép parkja, és a számítástechnika tanárok így kezdte az első órát, hogy a legnagyobb dobozon, a legfényesebb, legszínesebb vagy legnagyobb gombot kell megnyomni, és akkor tudjuk bekapcsolni a számítógépet, ugyanis akkor 25 év az annyira régen volt, hogy a gyerekek 80%-a még csak nem is látott számítógépet soha az életében, nem hogy valaha bekapcsolta volna. Úgyhogy sikerült bekapcsolnunk, aztán a fekete-fehér monitoron úgy tudtunk a Paint-ben rajzolni, hogy a színeket a narancssárgának és a feketének a különböző variációi jelentették, volt a sima narancssárga, a fekete narancssárga sávos, meg a ferde sávos, meg a pöttyös, és nagyon szép ábrákat tudtunk rajzolni. Ezzel, illetve ami még nagyon fontos, hogy soha nem volt sor a menzán, és nagyon jól főztek, mert itt főztek. És a következő kérdés, amit Gelencsér tanárnő mondott, hogy meséljen el, hogy mi az, amit nekem adott ez az iskola. És hát igazándiból nem tudom, hogyha egy nagyon hosszú szöveget mondanék, az mennyire lenne bárki számára is elhihető. Én azt gondolom, hogy ez mindent elmond, hogy azok, akik az ember számára a legfontosabbak, akiknek sokkal többet száll, mint saját magának valahogy is szánt, azok a gyerekei, és nekem mind a 2 gyerekem ide járt az iskolában. Kedves vendégeink! Ünnepi műsorunk másik táncos produkciója keretében a 10. C osztály ad elő Dunántúli indulós páros táncokat. Nagy tapsot nekik!
2016. év szeptemberétől lett iskolány magyar tanára, de 11 éve maga is itt végzett az akkor még 4 év folyamos képzésben. Az öreg diákból lett szülő után most egy öreg diákból lett tanár, mondja el, gondolok egy iskolánkról. Fogadják szeretettel! Magyar tanárként évek óta nem írtam saját magamnak beszédet. Ebből következik, hogy beszélnem sem kellett ekkora tömeg előtt. Igazából nem is vettem zokon, lévén, hogy a nagy rendezvényeknél mindig is jobban kedveltem a háttérmunkás szerepet. Úgyhogy ez most nem kis kihívás nekem. Bár kétségtelenül jóval apróbb, mint Gelencséné tanárnőt lemorikázni, vagy Székely tanárulat lelacizni, ami életem egyik legnehezebb feladata volt itt szeptemberben. Ilyen problémával csak az kerül szembe, aki valahol is járt egy cipőben velem, vagyis öreg diákként lett tanár a régi iskolájában. Mikor Gelencsé Marika, amikor Gelencsé Marika arra kért engem, hogy 2 percben beszéljek arról, mit jelentett nekem a suli, amíg ide jártam, és mit jelent most, hogy 10 év után tanárként jöttem vissza ide, most, hogy stílusosan szóljak, ismét feladta a leckét. Ehhez mindig is nagyon értett. Mert mit jelentett ez a gimi? Hogy lehetne összefoglalni úgy, hogy az ne tartson 2 órát, és lehetőleg ne csöpögjön a cukros nosztalgiától, hogy ne is legyen semmit mondó, de el is mondja, hogy valójában gondolok. Rengeteget töprengtem ezen otthon a kanapén ülve ölemben a laptopommal, aztán egyszer csak felemeltem a szemem a monitorról, és körbenéztem. És akkor meg volt. Nem lennék ma itt, ha nincs a Battyányi Gimi. És még inkább nem lennék az, aki ma vagyok. Kacskaringós út vezetett vissza ide, és bár a legkevésbé sem tartom magam fatalista gondolkodónak, visszatekintve mégis úgy érzem, semmi sem volt véletlen. Halálugrásnak tűnt 11 éve elmenni egy ismeretlen városba, ismeretlen emberek közé, hogy ott tanuljak évekig. A mai napig emlékszem arra a pillanatra, amikor apámék autója a kanyarban eltűnt, és én ott maradtam teljesen egyedül, és csak egyetlen dolog jutott eszembe, úristen, ezek itt hagytak. De ami akkor fejes ugrás volt az ismeretlenben, végül hibátlan döntésnek bizonyult. Ahogy a hibátlan döntés volt az is, hogy otthagyva egy szeretett és biztos állás Debrecenben 10 év után hazaköltöztem az akkor még bizonytalanba. És hogy mi köze az én személyes döntéseimnek ehhez az iskolához? Az, hogy a tanáraim tanítottak meg helyes döntéseket hozni. Azok a tanárok, akik 2 kivétellel még ma is itt dolgoznak, és tanítanak benneteket is. Ők voltak azok, akik felelősségre, kitartásra és a világ értő szemlélésére tanítottak. Ez a suli tőlük és miattuk az, ami. Én már 25 éve. És én is miattuk vagyok az, aki vagyok. És rájöttem, hogy ezt még igazán sosem köszöntem meg nekik. Épp ezért úgy érzem, éppen itt az ideje. Köszönöm, hogy ti voltatok a tanáraim, és csak remélni tudom, hogy egyszer majd érdemes leszek rá, hogy a kollégátok lehetek. Boldog születésnapot nekünk! Kedves vendégeink! A következő táncot 10. A osztály mutatja be. Először a fiúké a színpad, akik eszközös férfi táncot mutatnak be, ezt követően a lányok adnak elő egy karikázót. Köszöntsék őket nagy tapssal!
harmadik, egyben utolsó beszéde következik. Az öreg diákok után iskolánk jelenlegi legkisebb tanulói közül is felkértünk egyet, hogy mondja el, mit gondol ő a gimnáziumról. Fogadják szeretettel Iváncsics Babita, 5. B-osztályos tanulót. Miért szeretek ide járni? Először is azért szerettem volna, hogy ide felvegyenek, mert anyukám azt mondta, jó lesz az érettségi kislányom, akkor sok esélyed lesz az állatorvosi egyetemre bekerülni. Mikor előkészítőre jártam, az első napon nagyon meglepődtem, hogy ilyen nagy ez az iskola. A mi sulink sokkal kisebb volt, csak néhány tanterem volt benne, és csak 2 emeletes volt az épület. Mikor felvettek, nagyon-nagyon örültem, mert nagy szóba kerülni több száz gyerek közül a legjobb 60 közé. És nem is csalódtam, mert az első naptól fogva nagyon szeretek ide járni. Attól függetlenül, hogy nem szeretek annyira tanulni, mégis nagyon szívesen járok ide, mert sok az érdekes program, kedvesek a tanárok, jó az osztályközönségünk és összetartó az iskola. Például itt az a diáknap is egy tök jó rendezvény, mert ilyenkor is együtt vannak az osztályok és sok érdekes játékot szervezhet nekünk. Ez kevés helyen van így. Összességében szerintem ez egy szuper iskola. Nagyon örülök, hogy ide járhatok, és itt lehetek a 25. évfordulóján az iskolának. Köszönöm a figyelmet! Kedves vendégeink! A beszédek és táncok után most egy zenei blokk következik. Elsőként Magyar Gábor gitárral kísért szólóját hallgathatják meg, aki díjnyerte szerzeményét adja elő. Második műsorszámként Fáki Eszter John Legend All of Me című számát énekli. Zongorán kíséri Bőling Réta. Harmadikként egy 4-kezes zongorajátékot hallgathatnak meg, Strauss Fledermaus című darabját előadja Arnold Janna és Grace Cecilia. A zenei blokkot végül a 9. zenekara, a Lokál Beat zárja Ella Henderson Mirror Man című dalával.
might be real. Happy birthday, my dear. Happy birthday, I live and die in fear. Happy birthday, my bed. Happy birthday, maybe I'm already dead. My life takes a return, it's really not big deal. So welcome to Stoner, cause nobody else will. Don't cry for me, I'm not worth it at all. Just remember the time we spent together. I thought you know how it feels like not knowing when death will strike. Cause I drank last night that I will die. And sometimes my dreams don't lie. Happy birthday, my dear. Happy birthday, I live and die in fear. Happy birthday, mom and dad. Happy birthday, maybe I'm already dead. But on my grave, for what I
25. születésnapunk alkalmából legszívesebben mind a 82 dolgozóját köszönteném az iskolának. Hála Istennek és a fenntartónak, hogy ennyien vagyunk, úgyhogy erre most nem lesz idő. Néhány embert azért mindenképpen szeretnék külön köszönteni. Először is a technikai dolgozók között van valaki, aki 25 éve dolgozik az iskolánkban. Szeretnék neki egy emléknapot és egy művészi alkotást adni, a gyerekeinknek az alkotása. Biztosan mindenki ismeri Szóka Antal portást. Között van 2 kolléganő, aki az iskola születése óta itt van, és 25 éve tanít bennünket, most már így is mondhatjuk. Szeretném a hálámat nekik is kifejezni és köszönteni őket a születésnapunkon, dr. Idlóiné Baksa Györgyi tanárnőt és Kis Jolánta tanárnőt.
Társaság alapító igazgatóját, aki 16 évig vezette az iskolánkat. Neki örökké hálával és tisztelettel tartozunk, dr. Kós Ferenc. Kérem szépen, ez a számomra megmondom meglepetés, nem készültem beszéddel, mert nem tudtam, hogy eddig eljönni. Egyetlen mentségem, hogy egy rendes tanár a pásztor órára és óravázlattal kész. Na most, én mit tudjak érteni? Az első órámat életemben 14 éves koromban tartottam meg, tanyán jártam iskolába, apám tanította, felsőtagozottan minden tantárgyat, ő református kántortanító volt, ezért 53 tanévet csinált végig az öreg, ezért lettem én szintén tanvegyár. Na most, nagy rend volt. Apám akkor a pofon tudott adni, hogy a falattal a másikat. Ott rend volt. Aztán érettség után bekerültem a bölcsészkarra, ugye 25 évről ünneplünk, mit csináltam én 25 évesen? Hú, de régen volt, most 73 vagyok, szóval önöknek ez már egy történelem körül az alsót. Úristen, megérte! No, 23 évesen lettem gimnáziumi tanár, 24 évesen érettségig szedtem először életembe, ugye egyetlen volt. Minden tanítványom átment. Ez a siker. 25 évesen? Hát öregharcos voltam, már 2 tanévet csináltam, 25 évesen doktoráltam le, és akkor jelent meg az első írásom munkatársban. Hát ez régen volt, 967-ben. Nem tudom, mikor születtek, kicsit később. És most itt vagyok. Híveim. A minden magyarok Isten áldja meg önöket, én nem boldog vagyok, több ok miatt. Először is láttam 2 néptáncot. Magyar néptáncot a hülye, globalizálódó Európában. Nagyon röviden beszélgetnek. A ragyogóponton, ugye, első érettségiző diák, elsőben én tanítottam nekik a magyart egy évig. Emlékszem rá a pályaválasztására. Nem tudom, emlékszik még rá, hogy amikor megbeszéltük, hogy hova fog menni. Csodálatos, amit választott. Csodálatos. Vagy Őrén Katinka kis tündér. A kolléganő, ugye Pertúban vagyunk, szóval tisztázzuk a dolgokat, hogy én neki Feri bácsi vagyok. Hát na, legyenek tanárok, maguknak is Feri bácsi leszek. Hölgyeim és uraim, lehet, hogy sokat beszéltem, de hát édes Istenem, imádom mindnyájukat, és őrizzék meg ezt a napot örökre. Amen.
Kedves vendégeink, ünnepi műsorunk utolsó táncos produkcióját a 10. B-osztály adja elő. Először egy férfi botoló táncot láthatnak tőlük, ezt pedig somonyi páros táncok fogják követni. Fogadják őket nagy tapssal!
13 osztálytáncát orosz tanárja tanította be. A következőkben felkérném DKT Varga Krisztina tanárnőt, hogy nyissa meg a diákok munkáiból összeállított jubileumi kiállítást. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és egy pár szóban szeretném bemutatni az itt látható színes kiállításunkat. Ez egy tavaszi jubileumi kiállítás, ami a kapcsolat jegyében született. Minden diákunk részt vett benne, és ami nagyon fontos volt, hogy ezekkel a képzőművészeti alkotásokkal kifejezzük azt a kapcsolatot, azt a kötődést, ami benneteket ehhez az intézményhez, az iskolához fűz. Ezért választottam azt a médiumot, azt a művészeti irányzatot, amit úgy hívunk, hogy mélárt. A másik pedig ez a selfie, amit Márti nagyon jól ismertek. A mélártról egy pár szót mondani, tehát a mélárt az egy ilyen postai küldeményművészet, ami az 1960-as években terjedt el Amerikából, ahogy már azt elmondtam nektek az órán is, és ami miatt nagyon fontos számunkra, hogy ez a postai küldemény, ez egy olyan médium lehet, ahol nagyon színesen és a saját gondolataitokkal meg tudjátok fogalmazni, hogy mi is az a fontos dolog, amit itt ki szeretnétek emelni ebből a légkörből, ahogy itt megéritek az iskolai mindennapokat. Mindenki más-más technikát választott. Választhattatok ollást, vagy színes technikát. A kicsik fekete-fehérben dolgoztak, a nagyobbak pedig önállóan, sajátosan és öncélúan használták már az ismert technikákat. A másik műfaj, amivel foglalkoztunk, ez a selfie volt. A selfie, ez az önfotó, amit ti ugye ezeken a különböző digitális és kommunikációs eszközöknél használtok. Mi ezt egy segédeszközként használtuk, és ezt dolgoztátok fel festészeti technikával. Így egy picit megváltozott az értelme és az értelmezése, mint ahogy más egy fotónak, vagy egy festménynek az értelmezése. Úgyhogy ehhez én nagyon gratulálok, és a képzőművészet nyelvén még itt szeretnénk köszönteni ezt a jubileumi évfordulót. Nagyon köszönöm a figyelmet! Kedves vendégeink! Az utolsó zenés produkció keretében iskolán kórusra elő egy szép csoport magyar népdalokból. Fogadják őket szeretettel!
Ünnepségünk első felében igazgatónő már átadott több munkát iskolán 25 éves évfordulója alkalmából. De van még néhány ezekből. Hogy kik kapják, az meglepetés. Felkérem Kisnéhegerűs Évet, hogy fedje fel ezt a titkot. Természetesen a diákoknak is oklevelekkel készültünk, úgyhogy most mind a 665 gyereket köszönteni fogom. Nem kell megélni nem egyenként. Azt találtuk ki Gerecsérné tanárnővel, hogy a mai nap a 25-ös számról szól, hát jelképesen az osztályokat úgy fogom köszönteni, hogy minden osztályból kihívom azt, aki a névsorban a 25. Viktor. Sós Tamás. Talán Dorottya. Seregi Levelte. Petrikó Ákos. Becsei Márta. Itt van föld. Most már földről jönnek. Aki tudja, hogy 25. az készüljön. Miért sétál? Zolán István. Schulz Korda Judit. Vő Karola Anna.
Szabó Fruzsina. Takaró László. Székely Tamás. Pogjaudjev Noémi. És most már a végzősöknél tartunk, úgyhogy csak reménykedni tudok benne, hogy itt vannak ők is. Az A-osztályból Szalai Csenge, a 25. Itt van. A B-osztályból Székely László. És a 13. évből Nagy Boglárka. Boldog születésnapot még egyszer mindenki. Kedves vendégeink, ünnepségünk a végéhez érkezett. A műsorunk nyitájaként Márai Sándor gondolatait hallottuk, mely szerint egy igazi ünnephez feltétlenül hozzátartoznak a táncok, fiatal nők és a válogatott étkek. Az első kettő már megvolt, vajon a harmadikban is lesz részünk ma? Ez a torta, ez csak jelképes, majd ezt a tanárokkal fogjuk megemlíteni. Természetesen nektek is van egy kedves 5. B-s anyuka ajánlott mindenkinek tortát, úgyhogy megkérem. Még egy picit figyeljenek. Megkérem az osztályfőnököket, hogy menjenek a konyhába, és vegyék fel a dobozokat. Még egy picit várják. Addig meg szeretném kérdezni, hogy esik-e az eső? Nem. Azt mondják, hogy nem eléggé. Tehát akkor, ha nem esik az eső, akkor megkérlek benneteket, hogy addig, amíg az osztályfőnökök megkapják a tortákat, addig ti menjetek ki az udvarra, nem most rögtön, hanem amikor befejeztem a mondatot. Tehát a tornaterem mögötti füves részre kérem szépen, hogy menjenek a diákok, és ott Gál Adrien vezetésével
akár